A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Nos, ahogy minden esztendőben államalapító szent királyunk ünnephez kapcsolódóan számos Fehérvár megyei, illetve székesfehérvári szakember vehetett át elismerést ezen a napon, illetve ezeken a napokon, és így voltunk ezzel, és így volt ezzel Rodics Eszter is. A Kárpát-medencei Művészeti Népfőiskola igazgatója, a Kápolnásnyéki Halászkastély vezetője. Szervusz! Szervusz, jó estét kívánok! Örülök, hogy itt vagy velünk. Magyar Arany Érdemkereszt kitüntetést vehettél át a Vigadóban Vitályos Esztertől, a kulturális miniszter helyettestől. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos megerősítés. Igen, nagyon jól esett, hogy ott lehettem, és hogy megkaptam ezt az elismerést. Nem számítottam rá, és arra sem számítottam, hogy ennyire jól fog esni, hogy megkapom. És különösen nem számítottam arra a szeretet áradatra, ami a kitüntetés követően elért engem mindenféle fórumon. Tényleg csupa pozitív visszajelzés, elismerés, gratuláció az utcán. Megállítottak, írtak, hívtak. Úgyhogy ez pedig különösen jól esett, mert igazából nem is, azt hiszem, nem fogtam föl, hogy az én munkámat és akár a személyemet is ennyien és ilyen mértékben elismerik és szeretik. Nem lehet kétséges, jó helyre került. Annál is inkább, mert ugye, bár meg kell, hogy mondjam, egyáltalán nem voltak kétségek bennünk, amikor a Kápolnásnyéki Halászkastélya kezdődött minden, illetve veled kezdődött, veletek kezdődött minden. Én azt hiszem, hogy ez egy teli találat bizonyos értelemben, nem csak azért, mert Kápolnásnyék egy ilyen csodálatos épülettel, felújított épülettel gazdagodott, hanem minden, ami körbevette, és legalábbis azok a programok, amelyekről számos programról mi is beszámoltunk, olyan kulturális értéket képviselnek, ami azt hiszem, hogy egyedülálló, és hiánypótló, tegyük hozzá. Volt benned kétség, amikor elvállaltad ennek az intézménynek a vezetését, hogy sikerül ilyen rövid idő alatt felfuttatni azt a fajta kultúrát, ami hiánypótló? Én személy szerint bíztam abban, hogy ez sikerülni fog, és sikerülhet, de az biztos, hogy a körülöttem lévők, vagy a térségben élők, és korábban ott dolgozók, vagy ezzel a területtel foglalkozók azért elég szkeptikusak voltak. Tehát az biztos, hogy amikor mi ott elkezdtünk dolgozni 2017 elején, vagy én személy szerint elkezdtem ott dolgozni, akkor inkább a kétség hangjait lehetett hallani, hogy ez nem fog működni, nem lesz erre igény, különösen nem úgy, hogy mi nem ingyenes programokat szervezünk, tehát Elsimon Lászlónak is, és nekem is állandó szempontunk az igényességen kívül az, hogy nem lehet ingyen adni a kulturális programokat és szolgáltatásokat, mert ezek is pénzbe kerülnek. Mm. Tehát ugye a kastélynak és a népfőiskolának is egy különös státusza az, hogy ez egy magántulajdonban lévő kulturális központ, amely a közt szolgálja. És ezt meg kellett értetnünk az odaérkezőkkel, hogy ahhoz, hogy ez így nézzen ki, hogy ilyen állapotban legyen, hogy ilyen programokat tudjunk nyújtani, hogy a park gyönyörű és folyamatosan gondozott, hogy minden részletre igyekszünk odafigyelni, és tényleg minden részletében igényes programokat és kínálatot próbáltunk ott kialakítani, ez nem megy ingyen. Úgyhogy tulajdonképpen ez egy hosszú és nem túl gyors folyamat volt, amíg mindezt elfogadták azok, akik most már rendszeresen visszajárnak hozzánk, de az a tény, hogy az igényes kultúrára a kezdetektől fogva szükség volt ott, az nagyon hamar kiderült. Tehát tulajdonképpen az első nyáron már a kastélyi nyári koncertjei azok teltházas koncertek voltak, és ha bár amikor a kastélyt megnyitották 2016 nyarán,
ott volt egy-két rendezvény, ami nem igazán jól sikerült, de hát ez teljesen természetes, hogy egy új helyszín bevezetése azért nem megy egy csettintésre, de engem is meglepett, és szerintem sokakat meglepett, hogy milyen gyorsan tele lett a kastély programokkal és közönséggel is. Igen, hát ez egy kivételesen színvonalas kulturális színtér, ahol a külcsín és a belbecs találkozik. Én azt hiszem, hogy ezen kellett legtöbbet dolgozni, hogy olyan falsős rendezvényekkel töltsétek meg a halászkastélyt, ami méltó egyrészt. Ugye ez egy családmese egyik oldalról, másik oldalról pedig, amikor kitárul a világ a Kárpát-medencei Népfőiskolával, és én jó néhány olyan rendezvényre emlékszem, ahonnét határon túli a magyarság, tehát jószerivel az egész Kárpát-medence képviseltette magát. Az egyik oldalról szívszorító, másik oldalról pedig rendkívüli szakmai kihívás. Ez így van. Tehát igazából a kastély elindulásával és elég gyors felfutásával organikusan jött az a gondolat, hogy akkor lépjünk még egyet, és az a közösség, ami már nem csak közönség volt, hanem valóban közösségé alakult a kulturális élet felvirágzásával, lehetővé tette azt, hogy a névfőiskola létrejöjjön. Elsimon László és Lezsák Sándor hathatós támogatásával és segítségével, és természetesen sokan mások is segítették ezt a folyamatot, hogy elindulhasson a Kárpát-medencei Művészeti Névfőiskola munkája, ahol ugye elnökként, kuratóriumi elnökként engem is meghívtak erre a munkára, és hát azóta folyamatosan igyekszünk egyrészt programokkal megtölteni, most már az eseményközpontot is, nem csak a halászkastélyt, hiszen az eseményközpont, a Halász Gedeon eseményközpont lett a névfőiskolán központi épülete, ahol egyrészt a Csajági Laura szabadtéri színpad őszi-téli előadásait fogadjuk, tartjuk meg, másrészt viszont nagyon sok olyan rendezvényt tartunk, ahol fiatal művészeknek nyújtunk bemutatkozási lehetőséget. Most már tényleg élő és aktív kapcsolatunk van a térségből is nagyon sok művészeti iskolával, nagyon sok alkotóval, de az egész Kárpát-medencére kitekintünk, és örömmel hívjuk a határon túli alkotókat is. Éppen most, tegnap szedtük le Elekes Gyula székelyudvarhelyi tűzzománc művész tanítványainak a gyűjteményes kiállítását, amely szintén nagyon szépen sikerült, és nagyon sok látogatót köszöntettünk rajta. És hát rendszeresen szervezünk műhelynapokat, ahova pedig a térségünkből, vagy főleg a térségünkből várunk iskolás korosztályú gyerekeket. És akkor ezek tematikus napok, ahol ugye volt már a Petőfi emlékévhez kapcsolódóan Petőfire koncentráltunk, a Gárdonyi emlékévhez kapcsolódóan Gárdonyira, előtte Pilinszkire, most majd a zenére szeretnénk egy műhelynapot felfűzni, és ezek is nagyon nagy örömömre egyre több iskolás osztályt vonzanak, tehát az elején azért tény, hogy mi kerestük őket, mi kerestük fel a pedagógusokat, az iskolákat, próbáltunk kedvet csinálni ahhoz, hogy moccanjanak ki az iskolai környezetből, és ez egy egész napos program, amit mi itt nyújtunk. Általában délelőtt egy előadás, egy rendhagyó, vagy hogy mondjam, interaktív előadás várja a fiatalokat, és aztán játékos tudásszerzés, kiállítás, kvíz, ebéd, falatozás és zene, tehát egy ilyen összművészeti interaktív nap az, aminek a végére én mindig azt tapasztalom, hogy élményekkel és az élményeken keresztül tudással gazdagodva mennek el a gyerekek, és ennél nagyobb öröm nekem nincs. Tehát ez a tipikus jövőre veled ugyanitt. Igen. Ennek is köszönhető, hogy Kápolnásnyék ebben az értelemben minden bizonnyal, valamennyi vármegyét beleszámítva, a legfontosabb egységes kulturális központ lett. Hiszen én ide számolom a Vörösmarty Emlékházat is, értelemszerűen, hiszen remek koncerteknek lehetünk tanúi, kiállításoknak nem különben, számtalan olyan tanácskozás, rendezvény, konferencia működik a szomszédságában, ami nagyon-nagyon fontos, de az alap mindenképpen a halászkastély, hiszen ott tanulhatta meg az emberfia, a kultúra iránt érdeklődő emberfia, hogy mit jelent az, ha valaki egy olyan egységes koncepció mentén mutatja be az értékeket, mint ahogy ti tettétek. Ez nyilván íve van a történetnek, hiszen a múlt
megjelenik, de ahogy tapasztaltuk, most már egyre inkább fontos a jelen, tehát a kortárs művészet. Ebben is gondolkodtok? Igen, ez mindenképpen meghatározó. A kastélyban minden évben legalább egy kortárs művészeti kiállítást szervezünk, és ez is pontosan ezt erősíti, hogy így módon oda tudjuk vonzani a kortárs művészeket is, a kortárs művészet iránt érdeklődőket is, meg a kortárs művészet iránt annyira nem érdeklődőket is, hiszen aki egyszer eljön hozzánk a kastélyba, az a nagyon nagy boldog igazság, hogy utána biztos, hogy visszajön még egyszer, és valószínűleg hoz magával valakit, vagy valakiket. És az a tapasztalatunk, hogy a klasszikus kiállításokat látogatók egyre inkább kapcsolódnak be, és nézik meg a kortárs kiállításokat is, és fedezik fel a kortárs művészetben is azt, hogy mi a sajátja, vagy mi az, ami megragadja, és ilyen módon természetesen ez a fiatalokra is igaz, mert ez az abszolút mániám, hogy nagyon fontos, hogy a fiatalokat művészet szeretetre, a művészet befogadásának képességére megtanítsuk. Tehát nem várhatjuk el tőlük azt, különösen nem a mai generációktól, és ezt is mindig mindenhol igyekszem elmondani, hogy nagyon fontos, hogy frissítsük mi felnőttek a hozzáállásunkat, a tudásunkat, a képzettségünket, hogy meg tudjuk szólítani a fiatalokat. És erre én nagyon-nagyon sok módot próbálok kigondolni, és kitalálni, és megszervezni, és az a nagyon nagy örömöm ebben a folyamatban, amit te is említettél, hogy egyre többen fiatalok is megértik, hogy mi a mi munkánk lényege, és itt nagyon fontos, hogy ez a mi részünkről lehet, hogy munka, de ők semmiképpen nem szabad, hogy így érezzék ezt, és visszajárnak hozzánk, és egyre nyitottabbak arra, hogy részt vegyenek a programjainkon. Fontos az egységes szemlélet nyilvánvaló, a munkatársaid ebbe kapcsolódtak vele. Én azt hiszem, hogy nagyon fontos szerepet töltenek be, hiszen a hétköznapokon azért ott kell, hogy lenniük, méghozzá 100%-osan. Igen, mindenképpen elismerés illeti a csapatot is, akik velem együtt dolgoznak, hiszen nem vagyunk sokan, ez tény, nem is tudunk sokan lenni, hiszen nincsen végtelen mennyiségű forrásunk arra, hogy egy hatalmas stábot működtessünk, ezért az én munkatársaim úgy dolgoznak, ahogy én is, hogy mindenki mindent csinál, és nem fél a munkától, és nem ijed meg a különböző kihívásoktól, és igyekszünk úgy szervezni ezt a kulturális egységet, hogy mindig mindenhol ott legyen az a talpra esett egy-két munkatárs, akire éppen az adott helyszínen szükség van. Hiszen most már azért elmondhatjuk, hogy Kápolnásnyéken ez a kulturális hálózat, ez nem csak a kastély épülete, nem csak a Halász Gedeon eseményközpont, nem csak a Vörös Marti emlékház, hanem a Csayági Laura szabadtéri színpad, és a tavaly nyár óta a Liszt Művészház is ebbe a nagyon szép és gazdag portfólióba tartozik, és hát elárulhatom azt a titkot is, ami már nem titok, hogy nagyjából jövő héten vagy két héten belül elindul a munka a Meszlényi Kastélyban is. Úgyhogy már tudjuk, hogy Velencén a Meszlényi Kastély is a Népfőiskola tulajdona, a tető már elkészült, és most elindul a felújítási munkálat ebben az épületben is, ami egy jó nagy munka lesz, de azt remélem, hogy ott is egy nagyon különleges és szép kulturális térrel tudjuk majd gazdagítani a velencei tó kulturális életét. Igen, hát tartalommal kell megtölteni, és mellékszál egyébként, majd innét folytatjuk, de hétről hétre szóba kerül, amikor találkozom Egerházi Attilával, a Székesfehérvári Balettszínház igazgatójával, hogy tulajdonképpen a Balettszínház központja, hiszen ez hiánypótló cselekedet volt a Népfőiskolától is, a Népfőiskolától ered, ha úgy tetszik. Tehát egy újabb művészeti ágat hódítottatok meg ebben az értelemben is, mert ez azt hiszem, hogy rendkívül fontos. Így van, igyekszünk minden előadó művészeti ágban is megtalálni a legjobb partnereket, és a Fehérvári Balettszínházzal kialakított együttműködés, és az, hogy a Volt Voke épületét most már a Balettszínház lakja, és tölti be tartalommal és élettel, ez egy nagyon fontos eredmény, és egy nagyon nagy öröm számunkra is. Igen, de számomra pedig, és nagyon sokat beszélgettünk erről az elmúlt időszakban, Csíkban, és ugye tusványosan is elhangzott, hogy a kárpát-medencei kultúrát mindenképpen közvetíteni kell, mert valljuk meg, hogy ebben az időszakban, tehát gondolok itt a koronavírus járványra és a nehéz gazdasági helyzetre,
nehéz volt eljuttatni, tehát ebben is élen jártok mindenképpen, hiszen Felvidék, Délvidék, Kárpátalja, Kárpátalja különösen fontos ebben az időszakban. Igen, ennek egyik része az, hogy ugye a Népfőiskolának van egy tagintézményhálózata, amelyen nagyon intenzíven tartjuk a kapcsolatot, és tulajdonképpen egyre szorosabbra fűzzük a szálakat országszerte, és a Népfőiskola hálózat segítségével, amelynek a mi Népfőiskolánk alapító tagja, a határon túlról is vannak olyan Népfőiskolák, amelyekkel nagyon szoros kapcsolatra igyekszünk, vagy törekszünk, és vannak terveink azzal kapcsolatban, hogy hogyan tudnánk ezt majd továbbfejleszteni, és további programokkal, kezdeményezésekkel, konferenciákkal, együttműködésekkel gazdagítani. És ha már Kárpát-medence, ugye van egy Kreatív Európa pályázatunk, amelyben egy erdélyi egyesülettel és egy németországi egyesülettel közösen dolgozunk a csűrök, pajták kulturális hasznosításának módjainak kiötléséről, és ez is egy olyan pályázat, ami egyébként most zajlik, és éppen most a mi alkotótáborunk egy hete zárult le a Liszt Művészházban, ahol művészekkel is, építészekkel működünk együtt, határon túliakkal is, németekkel is, és itt Magyarországon is, és ez is egy nagyon szép példája annak, hogy hogyan lehet az épített örökség a mi aktív életünknek a részese, és hogyan tudjuk megőrizni, megmenteni ezeket az épületeket, amelyek valaha gazdasági célt szolgáltak, de sajnos a mezőgazdaság fejlődésével, vagy egyéb változások miatt ezek most már a gazdasági, mezőgazdasági szerepüket nem tudják betölteni, de nagyon nagy kár lenne őket elveszíteni. Érdeklődéssel várom, hiszen a nemzeti identitáshoz hozzátartozik a vidéki lét megbecsülésége is, és azt hiszem, hogy ezzel, hogy kicsit urbánusak lettünk, ez veszített az erejéből, de hát a segítségetekkel nyilván ez változhat. Egy kicsit az iskolai rendszerről beszéljünk, hiszen ahogy nézegettem, itt képzési-nevelési tevékenység is nagyon-nagyon fontos. Igen. Ezzel az a helyzet, hogy ahogy már említettem, az eseményközpontot tudjuk használni ilyen célokra. Már elindult egy együttműködés drámapedagógiai képzések vagy foglalkozások tekintetében, és természetesen nagyon szeretnénk most már elindítani a művészeti képzéseket is. Ehhez viszont még mindig a hátterünk nem tökéletesen kialakított, úgyhogy éppen most sikerült éppen a Népfőiskolai Hálózatnak köszönhetően olyan forráshoz jutnunk, amellyel a tervezett művésztelepünk alkotó műhelye végre kialakíthatóvá vált. Úgyhogy ha elkészül ez a fejlesztés, akkor már valóban tudunk olyan művészeti képzési foglalkozásokat elindítani, akár nyári táborok keretében is, akár évközben is rendszeresen visszatérően, ahol már valóban a művészeti alkotás kerülhet a központba. Itt számítunk művésztelepi munkára is, tehát felnőtt művészek munkájára, részvételére is, de nagyon szeretnénk a fiatalok és a gyerekek számára is elindítani ezeket a művészeti lehetőségeket. Tehát képzés, továbbképzés kézen fogva jár nyilván. Igen. És teljes egész. Ehhez megvannak az együttműködő partnerek egyéb iránt? Megvannak a partnereink, igen. Tehát azok a művészeti, művészekkel kialakított kapcsolatok, vagy művészeti szervezetekkel kialakított kapcsolatok, amelyek már az elmúlt évek során létrejöttek, ezek élnek, és folyamatos velük a kapcsolat, igen. Ugye egy József Attila idézetet mondtál, én dolgozni akarok, elegendő a harc, hogy a múltat be kell vallani a Dunának, mely múlt jelens jövendő, egymást ölelik lágy hullámai, nem folytatom. Én azt hiszem, hogy ez egy olyan példa, meg egy olyan gondolatsor, ami a 21. században is elkél. Amikor a jövőről kérdezlek, akkor bizonyos vagy abban, hogy azt tudom, hogy jó úton jártok, hogy sikerül ezt a nagyon sok nagyívű tervet megvalósítani. Tehát itt gondolok elsősorban a forrásra, hiszen én azt gondolom, hogy azért valamelyest rányomja a bélyegét, ahogy az elmúlt időszakban is a jövőre. Nagyon rányomja a bélyegét, ez biztos, hogy így van. Soha nem volt könnyű szerintem kultúrát szervezni vagy létrehozni
Magyarországon, még akkor is, amikor a források rendelkezésre álltak, azért, ahogy már említettem, a mi helyzetünk egy kicsit rendhagyó, hiszen magán szervezetként, alapítványként a közt szolgáljuk, de nem adjuk fel a reményt. Igazából, amikor 2016-ban vagy 2017-ben elindultunk, akkor is úgy tűnt, hogy ez nem lesz egy könnyű feladat, de nagyon szépen elindultunk, és én most is bízom abban, hogy meg fogjuk találni a megoldásokat arra, hogy a terveinket megvalósítsuk. Tehát bíztató a jövőkép? Én mindig bízom. Nem tehetek mást. Jó, hát én ehhez kívánok egészséget, erőt, és sok-sok gondoskodó szeretettel megfogalmazott gondolatot, amelyet mindenki magáénak érezhet és megtölti. Ezt a sok-sok helyszínt most nem sorolom fel, ami Kápolnásnyéken várja a kultúra iránt érdeklődőket, és köszönjük szépen. És azt gondolom, hogy valamennyiünk nevében még egyszer gratulálok az elismeréshez. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm, hogy megtisztelt. Köszönöm. Kedves nézőink, Rodics Eszter volt a vendégem, a Kárpát-medencei Népfőiskola, illetve a Halászkastély és a hozzátartozó kulturális intézmények vezetője, aki Magyar Arany Érdemkereszt kitüntetést vetett át nemzetünnepünk alkalmával. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.